Június 24 Keresztelő Szent János ünnepe a sátán legrettegettebb imája. Ma június 24-e van, Szent Iván íj. A lángok fellobbantják a földi szenvedélyeket. De én a szívemben egy mennyei harcot gyújtok. Uram, túl nagy a fájdalmam. Nem engedem többé, hogy a sátán a nyomással, hazugságokkal és múltbeli sebekkel bilincben tartson. Jézus nevében ma kihirdetem. A láncok lehullanak, elvágnak, szabad vagyok. Nem vagyok vesztes, hanem a te gyermeked. Nem a félelemé vagyok, nem a múlté. Istenhez tartozom. Te harcolsz értem, ki lehet ellenem? A sötétség többé nem rabolhatja el az örömömet és reményemet. Uram, add, hogy ez az éj ne csak a tüzek ünnepe legyen, hanem a szellemi győzelem és a szabadságban való megállás éjszakája is. Ha te is készen állsz megállni és szabadon élni. Írd le, ámen, és oszd meg ezt, hogy mások is fellobbantsák a világosságot, és a sátán csalódottan hátráljon meg.